most lássuk, mi a helyzet a kis lakásunkban, ahol mindent a színészek a fenekük alá kapnak, kivéve a jelenetet, mert azt a továbbiakban is rájuk bízzuk. Mi meg SMS-ben, telefonon és elektronikus levél formájában vegzáljuk őket. Költözzünk be, indul a lakás. Valaki 50 évesen úgy dönt, hogy bevallja szigorú és egészségmániás szüleinek, hogy dohányzik. Mondjad, Maci. Főztem neked egy kis nokedlit, diétásat, durumtésztásat. Lehet, hogy az évek során egy kicsit elmeszesedett az agyam, de miért akarod ezt nekem beadni, hogy ez nokedli? Lehet, hogy 20 évben nokedli volt, de most valami... Mi a csoda? Durumból tojás nélkül kicsit száraz. Amikor a durungról ne beszéljünk, kis csillag. Mert fickós leszek. Na, igen. Mit mondtál az előbb? Sákom, majd jövök. Vidd már magaddal a cigidet! Anyu! Apu! Most... Sziasztok, mit teszünk? Hogy vagyunk? De lazák vagyunk? Mit fújtál ki, kicsim a szádon? A tüdőmet, amíg fölértem a 4. Te beleszívtál egy cigarettába. Anya, én? Rád leheljek? Dohányzol. Én? Mutasd a fogad. Nikotinos. Az lehetetlen. Tiszta ideg vagyok. Apa! Egy fiatal oroszlán ereje dúlful ebben a mérhetetlen gyönge testben. Apa, ne pofozd meg. Eszek egy kis nokedlit. Hát, ha attól még erősebb. Apáddal évek óta küzdünk, hogy leszorítsuk a koleszterin szintjét. Sikerült? Birkózunk az érelmeszedésre. Nyugodtan, Anna, Érelmeszesedéssel. ellen. És mit teszel te? Hagy kutassam ki a zsebeidet. Hagy nézzem. Ez nem az. Kinevedd, anya. És itt van. Ne, az nem az, az nem az. Engedd el. Farsang volt. Engedd. Farsang volt, és Engedd én el. voltam az ózból a püfékelő varázsló. Engedd el. Miért ragaszkodsz hozzá, hogy fiam? Nem szeretnék reklámot csinálni a cigarettának. Az még hagyját, de az én címet gyűjtöd össze. Na jó, fiam, rendben van. Te sohányszol, fiam? Nem. Te... Mondom, volt ez a jelmezbál, és én voltam az ózból a... Szálonként törd össze, Jó, ez nem. Nem cigi, hát ez vékony. Na jó, ide figyelj. Szereted a cigarettát? Határozottan mondom, nem. Akkor most leszoktatlak. Csücsülj le, drágám. Fájni fog, anya? Vacsizunk. Petike, ezt nem muszáj végignézni. Anyánál mióta vannak ezek a... Amióta dohányzol, fiam. De én nem... Gyere, vedd el tőlem, légy szíves. Apa, 50 éves! Ülj le, és szokj le! Bocsánat, valami baj van? Csak kiabálást hallottam a... Semmi. Így szoktunk. Jó,
Elnézést, hogy itt betörtem, csak azt hittem baj. A cigiről szoktunk Apa! le. Jó, bocsánat. Apa! Apa! Frédiki. Kicsi. Apa! Kicsi. Látod, mit tettél apáddal? Látod, hogy mit csináltál vele? Te vadállat. Te gerinctelen vad. Édes drágám. Évek óta próbáljuk megőrizni az egészségét, az Adj állat. egy csókot. Nekem is sikerült 50 évig megőröznöm az egészségemet. Hol van a fiam? Itt van. Itt vagyok, apa, de lőtávolon kívül. Számolj el. 1, 2, Vacsizzál, kicsim. ezt fújni kell, vagy erre rágni? Na, ízlik-e? Nem. Apádból kihoztad az állatot. Tudom, már biciklimet is összetörte 10 évesen. Abból a fotelből. 10 éve nem keltem föl. Tudom, Hadd köszönjem ezt meg neked.